Na, hát azt hiszem, hogy így kéne, és a megerősítés. Nem. Nem fogom feladni. Na de így miért nem jó? Ha nem fölfele kéne azt a pöcköt húzni. Nem is ahhoz kell. Most ezt nem vágom, hogy ez itt micsoda. Csak komolyan. Fú, nem akarom átugrani. Jó, kitalálom, hogy mi lesz, aztán majd a végén visszajövök. Inkább feltörtem. Ja, persze, mert annyira eszem van, hogy csak úgy kellett volna megcsinálni. It must be used as a reed. An ink stain, quite fresh. This stain is just on the edge of the rug. Let's see. There is nothing on the floor, yet the ink must have soaked through the rug. Ez nagyon érdekes. Itt valamit találtunk. An ink stain. Aha, meg volt fordítva. This inkwell was tipped over recently. The ink stain on the floor comes from the ink on the rug, but they are not in the same place. Someone has moved the rug recently. Na, az micsoda. Apparently, someone wanted to hide this statue. This horse resembles a large chess piece. Hát igen. Picit There is a nagy message sapkából. underneath this statue. Let's see. Micsoda szegényes képzelőerő. Használja a sakk iránti szenvedélyét. Az utolsó négyzet, amire a huszár ugrik, miután az összes többit végigjárta, lesz a helyes. Szeretem magát. Ajajajaj. This message was written by a woman, but for whom was it intended? Interesting, this chess game. Hát nagyon érdekes. Váltsunk át ilyen nézetbe. Hát, ha találunk még valamit. That is curious. There is something strange on the floor. Certain stones have been marked Ajaj, most out, nekem itt just csakkoznom like a kell. chessboard. I need something. Ojojojoj. Ajaj. Na most nekem itt kéne tudnom, hogy mit kell csinálni. Hát ezt most jól elrontom. Azt kell csinálni. Ide. Ide. Ugye csak elalakban tud. De most miért arra nézel? Ó, hogy a jó édes anyukádat nem értelek, én most már tényleg. Hűha, ez nekem ez egyre bonyolultabb. Mindegyiknek zöldnek kell lennie? Ja, és mindig arra kell menni, amerre néz. Aha. Jó. Ide. That's not right. Start again. Húha. Ajajaj. Ehhez nagyon kell koncentrálni. Ez kell most.
That's not right. Start again. Jó. Hát elérkezett az a pillanat, hogy nem tudom úgy, hogy kihagyunk. This last piece should be the good one. It will have to be pulled free. Hát... Április... Tiszteletes elrejtett levele. Április 24-e. Szerelmem, mély csodás a tavasz, és milyen csodás nap. Legfiatalabb drága gyermekünk születésnapja. Minden pillanat oly értékes, ahogy gyermekünk virágzik, és kétség sem fér hozzá, hamarosan beszélni is fog. Biztosra veszem, hogy első szavai hozzászólnak majd, mert annyian hiányzol neki, mint ahogy nekem is. Biztosan nem tudsz elszabadulni vasárnap becsernye után? Arra gondoltam, szeptember 14-e, drágaságom, tudom, hogy azt gondolod sürgetlen, de feltétlenül törvényesítenünk kell együttélésünket, de nem élhetjük le bűnben egész életünket. Március 3, kedvesem, nyugodt lehetsz, megértem, hogy nem vagy könnyű helyzetben, de gondoltál-e a gyermekeinkre és rám? Nem hagyhatom, hogy a gyermekeink jövője veszélybe kerüljön. Gondolj csak bele, szerelmem, mi az az úgynevezett botrány a családod jólétéért cserébe? Törvény szerint kell férjnek és feleségnek lennünk, hogy igazi családot alkossunk. Szóval... Rosszban sántikált a tiszteletes. Their affair isn't official. Perfect. I have you now, my wayward reverend. Ja, hittem egy pöppet. Aztán azt már megnéztem mindent. Biztos. Süt a nap. Ránk süt. Majd nem kéne énekelnem az én hangommal. Hoppá, jönnek vissza. Új. Watson, you're gone a terribly long time, and Inspector Baines isn't with you. I'm afraid not, Holmes. We were unable to find him. Dr. Watson would not allow me to contact any inspector other than this Baines. What manners! I am a man of the church. My dear Reverend, I notice that you are a chess lover. I trust you will excuse me, but I am never able to resist the appeal of a half-finished game. You are an expert at chess. Very well then. What do you want now? As you might have guessed, resolving your small chess problem has allowed me to discover some very interesting letters. Letters? What do they say? Reverend, why hide these letters here and run the risk of the bishop finding them? Holmes, what's in the letters? Not now, Watson. Ez hogy futott oldalra? Where else could I have hidden them? My own chambers are too austere. They could offer no cover. I knew, however, Na várjam, most keverem a te gyereked. The contents of the Bishop of Knightsbridge's chest interest me greatly. Give me the elements you hold, Reverend. Out of the question. Hú. Na, korrupció, megvesztegetés vagy fenyegetés? Nem tudom, ez jobban. No more. You are therefore the apostolic director of the diocese, are you not? Well, yes, but only until someone else is appointed. I am certain that the Honourable Bishop of York, whom I have the privilege of knowing well enough for him to listen to what I have to say, would recognize your ez nem vesztegetés? If I receive new responsibilities, it will be through my faith and devotion, nothing else. Do you understand that you are the prime suspect in this terrible murder? What? But that's ridiculous. Think for one moment, who profits from this crime? Not me. I think so, yes. With the Bishop of Knightsbridge no longer here, you are now the apostolic director of the diocese, are you not? Yes, until another incumbent is appointed, but... Miért halljuk mindig which ugyanazokat? should logically come to you. The police will not overlook that. They will never believe you. But of course they will. Do not forget who I am, Reverend. You are odious. Here are the stems that you were looking for. You have one. Evidently, as I always do. What are you able to tell us about the Bishop of Knightsbridge's last days? Did anyone come to visit him? Did he seem worried, anxious? Do not omit the smallest detail.
His nephew came to see him yesterday at His Excellency's request. I found this visit a little peculiar because the young man rarely visits his uncle. Do you know why that might be? Were they on bad terms? I don't think so. It's rather a consequence of his work. The young man is employed within the archive section of the Royal Library, which doesn't leave him with a lot of free time. Tényleg olyan több bölcusz lenne rajta komolyan. No, but the conversation was very heated. It only lasted for a few minutes and ended with the nephew in a terrible rage. Interesting. I've answered your questions. Will you now let me contact the authorities? Nem. I'm afraid not, Reverend. Not just yet. All right, now we can open the safe. Na. Húj. Jó, az ott micsoda? Nekem azok kellenek. Akkor nem. Jaj. Azt mégis hogy? Nem tudom most mit kéne csinálni. Impossible to open it. Jaj, meg kéne biztos keresnia. Aj, édes Istenem, hogy ezzel mit kell csinálni? Nem írtok le valami segítséget? Ja. Elhelyezem. Aha, ja. Elhelyez. Elhelyez. Na most mi van már? Hűha. Na jó, ez nekem egyre bonyolultabb, komolyan. Impossible to open it. És nem kaphatnék valami segítséget? Mégis hogyan? You have no right to search here. All Watson. right, now we can open the safe. Na de hogy? Hűha. Ja, igen. Csak az azért legnagyobb bajom, hogy nem tudom, hogy kéne kinyitni. Ágás. Fú, I am hát eager ez... to discover what remarkable treasure could justify such an act of barbarity. Extraordinary. This chest is impenetrable. How is it possible? No one other than the bishop should be able to open it. You open the chest with disconcerting ease, Holmes. I've seen and heard quite enough. Hát jó, csak This nem time én. you won't stop me. Catch him, Watson. Fuss, Watson. But why? Run, Watson. Hurry. És nekem kell utána futnom? He's escaped. I hope that your motivations are founded, Holmes. I don't much like skirting around the edges of the law like this. It is annoying. Let's leave without delay. What have you found in the chest, Holmes? What in there is so precious for these men to commit such terrible acts? The Reverend was telling the truth. Nothing important was locked inside the chest, apart from a few religious items which are hardly worth stealing. So, we haven't made any headway. Perhaps the police will. By the time the police arrive, we shall be a long way from here, Watson. We are leaving. Na, én azért meg akarom nézni. Fussunk oda. Hát ez nagyon jó. Na jó van, menjünk ide. Hova kell mennem? Azt hiszem ide. Baker Street. 221 per P. Miért van nálam a We have késecském? crossed London at a breakneck speed. We could have
knocked someone over, and naturally I had to pay the cabbie out of my own pocket. Watson, stop complaining. We have to analyze the clues found at the bishop's house. Húj, húj, húj. Oh, Tooth marks, rather deep ones. I'd say of incisors and a canine. I can see something. I can see something. Fragments of skin, a phalanx. This finger wasn't cut off. It was ripped kirázott a off. hideg. I can see something. I can see. Hát jó, hogy látsz valamit. Ja. Acid, olló. Új, fogó. Ecsetke. No, I can't do that. Jó, nem ecsetke. Akkor csipesz. Black and damp earth Jaj, under fekete the nail. nedves föld a köldök Interesting. alatt. Ez nagyon érdekes, össze is Bite marks szedtem. on this severed finger. I am afraid of the significance. The thieves didn't get what they wanted. When they were faced with the bishop's refusal to cooperate, one of the gang shook his finger at him to indicate that he was responsible for his unfortunate state. And the poor man, whose head was the only part of him not bound by ropes, bit the finger violently enough to sever it. An uncommonly savage act. Watson, I am certain that when we have explained the reasons behind this sudden bestiality, we will have revealed a larger part of the mystery. Kutakodjunk There tovább. is something written on this scalpel. I should clean it. Víz kell. No, I can't do that. Ecset. Ah, I can make out WCCH. What do the initials stand for? How many hospitals are there in the Whitechapel area, Watson? If we count public dispensaries, enough to keep us busy for an entire month. Did this scalpel come from a hospital? Yes, as the initials WCCH engraved upon it show us. We must think on how best to deal with this. We do not have the time to investigate every hospital in Whitechapel. I have cut a small piece off the rope. That should be enough. Jaj, nekem ez miért nem tetszik? No, I can't. Minek öntenénk én rá a vizet? No, I can't do that. Na, hát ezt mit kell akkor használnom? A Fogó? lot of Fogó. black Jaj, and damp earth. This elnyomtam. rope is only worn. I must compare the samples of earth that I found. I must compare the samples of... And if I mix this earth with another substance... No, I can't. Now it must all be stirred. No, I can't. Ecsettel? No, I can't. Nem ecsettel. Ezzel. The samples of earth taken from beneath the fingernail and from the ropes originate from the same place. How do you know? It took just a little water to analyze the consistency. The soil has retained its moisture, even though there hasn't been rain in London for over a week. This soil could come from the bank of a river, or somewhere where the evaporation is slower. A mine, perhaps, or a trench. The banks of the Thames are clay soil, unlike our samples, so we can rule that out. The nearest mines are 12 miles away, so I would rule that out also. I would therefore conclude your last theory to be nearer the mark. A trench? A pit. This fragment of stone is very smooth, and it seems to be of a peculiar quality. I shall have to strip it with one of my products. No, I can't do that. No, Nem I egy can't. cikével szoktuk megkarcolni? No, I can't do. Hát nem. Mossuk No, le? I can't do. Nem mossuk le. Acid? This stone appears to be the same as those found within the rope's fibers. I can see something. Igen, és most No, I mit kéne csinálnom? Na, This stone is granite, covered in black paint. The fragments found in the rope and this piece of granite come from the same place. Watson, bring me your register of the London hospitals. Studying the scalpel has given you an idea, then? Indeed. I'll get it.
Dr. Watson irányítja. Merre is kell mennem? Markin hamis nyaklánc. Amikor ezek a sorok íródnak, a Cunningham Markin tulajdonát képező híres szamoai nyaklánc még mindig nem került elő. Szerkesztőségünk nem foglalt állást, hogy a híres detektív Sherlock Holmes milyen szerepet játszott az ügyben. Nem ez az első alkalom, hogy Mr. Holmes kompromitálta magát úgynevezett nyomozásai során. Ez a Daily Report. Elég csak felidézni a másik volt ügyet, azaz eset igencsak furcsán hasonló ahhoz, amilyen balsos érte Cunningham Markin nyakláncát. Mi több, Mr. Trelawney Hope-nak, az európai ügyek miniszterének páncélszekrényében különösen értékes dokumentumokat őriztek, amelyeket alig pár nappal korábban loptak el. Ki más, ha nem Sherlock Holmes cserélhette ki a dokumentumokat. Mr. Hope szépjében mi volt a trükk célja? Nyilvánvaló volt, hogy Sherlock Holmes ismerte azon személy kilétét, aki az úriember hitvesét, Lady Hilda Trelawney Hope-ot zsarolta. A hölgybűne az volt, hogy szerelmi viszony folytatott egy másik férfival. A sötét lelkű zsaroló egy bizonyos Lucas birtokában volt egy levél, ami felfedezte Lady Trelawney Hope kettős életét, azt akarta, hogy a miniszter felesége adját neki a férje tulajdonát képező értékes dokumentumot. Cserébe a szerelmes levélért az asszony engedelmeskedett. Csak hogy ekkor Lucast valaki meggyilkolta, és Mr. Holmesnak minden nehézségnek is sikerült rábukkanni a kompromitáló levélre bűntény helyszínén, azután, hogy a rendőrség tűvé tette a helyet. Nem találják ezt furcsának? Mr. Holmes kétségtelenül tudta, hol a rejtekhely, ami a gyilkosság indítékát illeti, nem kell feltenni a kérdést, hogy ki húzhatott hasznot bűntényből. Szabaduljunk meg egy kellemetlen cinkostástól, és már is hősnek tűnünk a hatóságok szemében. Nyilvánvaló, hogy az ügy átirata, amit Mr. Holmes barátja Dr. Watson tett közé, teljesen másfajta magyarázatot ad, de mennyire hű és objektív ez a kép? Ezen okból megengedhetünk magunknak némi kétkedést. Ó, Fairley, hogy rohadnál meg? Állandóan sok-sok hátán. Tovább is kell nekem mennem? Mondja még egyszer. Kenyér. Biztos ki. Nem, azt keresem, nem látja. Ó, mik vannak itten? Újság, jaj, de nem kell olvasnom. Ez milyen rendetlen, Mr. Watson, Holmes. Here is where I write my stories about Holmes's Nem, cases, Watson. and I've got work to do. Jó, de én meg valami könyvet keresek, ami kell neki. And this is how my dear friend and colleague treats his clients' letters. Hospitals and dispensaries in London. Hang I on. have found my book, Holmes. Good. Put it on the work table, will you? És ez a munkaasztalod, vagy ez a munkaasztalod? I have found my book, Holmes. Good. Na de szóval kül? Oda? Holmes's home. Fú. Hát csak nem a cipőszekrényen. There's no point in general practitioner. That won't. Jó van. Aha, ez az ő szobája. This bust was used to fool Colonel Moran during the case of the empty house. Nagyon érdekes. Jaj, galambok. Kap, kap. Egedi. És minkeli magát. Ez kicsit furcsa. De most nekem hova kéne leraknom azt a hülye könyvet?
put it on the work table, will you? Hát de hogyan? Ja, ki kéne még Here is the válaszolni. section showing Whitechapel. I Nagyon made ügyes several vagy. notations on Emse. these pages Nagyon. during our investigation into the Ripper, which might prove useful. All we need to do is to find a hospital or a public dispensary near a location where pits have been dug and black granite has been used. It's simplicity itself. I haven't finished my analysis. Na. Kötelnek csak az egyik oldala horzsolódott le. A kötelet lehorzsolt oldallal gyártották, a kötelet mindig ugyanazon az oldalon használták, a kötelet víz mellett használták és elrothadt. A nyírkos földet a Knightsbridge-i püspök gyilkosai hordták be. A talajjel gödörbe való, a talajjel kútból származik, a talajjel folyóparttól származik. Nem. Nem. Hűha. Vissza. Hát ez se lesz egyszerű basszus, amíg ezt se tudom kitalálni. Gránit darab feketére festve. Ez a töredék egy feketére festett emlékműről származik, ez egy festett szikladarab, ez a töredék egy feketére festett gránitfalról származik. A föld és a gránitdarab egy épületről származik, a föld és a kő az emlékmű melőködőből származik, a föld és a gránitdarab egy parlamentből való. Tudjuk, az kötve egy szám, a föld a kötől és a gránitdarab egy sírból származik, a föld a kötől és a gránitdarab egy felújítás alatt álló épületből származik, a föld a kötől és a gránitdarab egy sírkőüzemből származik, nem? Mi csak a klinika egy sírkőüzem közel van, vagy a klinika egy építkezés közel van? Sír közelében van, hát szerintem nem.